Üdvözlök mindenkit, srácok! Sziasztok! Én Zoli vagyok, és itt vagyunk egy újabb videóban, amiben focis kártyákat fogunk bontogatni, hiszen kijött a legújabb FIFA Hunted Adrenaline XL 10. évfordulós 25-ös kártyapaklik, és vettem belőle 22 darabot, hogy hát ha valami jó cikkről kivontani. Ez konkrétan egy ilyen fél vagy másfél display doboz. Akkor kezdjük is el, az esélyeket ugye nem kell mondanom. Core kártya, ugye a tintet megváltoztatták Core-ra, 238 kártya van belőle. Egy pakkonként lehet nyitni Fans Favorite, Power 1 és 5 csomag között. Gold ugye, az 1 és 2 pak, Glove 1-től 3 pakkig, ikonok, azok 5 pakkonként, és ugye a rare kártyák, a Golden Baller, az 20 csomagonként, szóval elvileg ebbe 1 vagy 2 Golden Ballernek kéne lenni ebbe a 22 darab kártyacsomagba. És elvileg még itt van egy Invincible, az meg 50 csomagonként, szóval lehet, hogy nem lesz benne az Invincible. De akkor kezdjük el bontogatni a kártyákat. Most az nem a futballkártya módszere fogom bontani, hanem így. Egy Tasoba, egy Elmond Tasoba, aztán egy Johan Bakayoko, aztán egy Klub VB-s Atia, Fans Favorite Giménez, egy Chukwueze, egy Alisson, és ennyi. Ez volt az első pakli. És akkor folytatjuk tovább ezzel. És akkor most jön a futballkártya módszer. Nem megy a futballkártya módszer. Akkor egy Çalhanoğlu, egy Flu Kovacic, ott van Dominator, szép, Varga Barnabás, ott van Fans Favorite Saliba, egy Flamingo és egy Gnabry. Ez tökre jó pak volt eddig ez a kettő. Akkor jöhet a következő pak. Egy Reinlo, egy szuper, egy tökre jó ezek a fadis kártyák. A Zakariasen, ott a Momentum! Gyerekek! Ott a Momentum! Ez Momentum! Ez Momentum, gyerekek! Momentum, gyerekek, ott van! Puhatokba mehet is, srácok! Ott a Momentum! Ott a Momentum, gyerekek! Ez az! Ez az! Momentum, gyerekek, bassz meg! Ez az! És még egy Legend, ezt is kiteszem. Ez az! Jött! Ott van a Momentum, gyerekek. Gakpo. És nézzük a következő csomagot, most biztos fog benne futballkártya módszer. Nem. Kondogbia. Most szórakozol velem. Szoboszlai Unbeatable és a Golden Baller. Ekkora mág, gyerekek. 2-re egy videóba. Ott van. Csak kellett az a 22 csomag. Aztán utána még egy Titan Anderson, egy Jamal Musiala, és egy Saibari. Srácok, ilyen nincsen, kinyitom az első Golden Balleremet ebből a szériából. És akkor mehet tovább. Nézzük meg ezt. Még futballkártya módszer. Hagyjuk. Megvan a bűvölve ezek a pakok, gyerekek. Szoboszlai Dominik. Magyar csoda. Mit csinálok? Ezt nem hiszem el. Ilyen nincs. Ilyen nincs, gyerekek. Hát ilyen nincs. 3 rare. 3 pakból egymás után. Ilyen nincs. Hát ilyen, Istenem. Nagyon belenyúltam akkor a jóba. Panini. Köszönöm szépen. Egy Giot. Egy Fluo Gavi. Egy Titan Delict. Egy Club Badge, ez a Olympique de Marseille, egy Magalassos és egy Saibari, sajnos dupla, de legalább jó helyen lesz az albumban, a duplák között. Azt a mindenit. Jönnek a gold, minden jön, gyerekek, minden jön. Nem tudok kibontani futballkártya módra egy pakkot sem. Nézzük a következőt.
egy Finpong, egy Pedri, egy Xavier, egy Lanizi, egy Kai Walker, és egy Athan Ake. De hogy belenyúltam, gyerekek? Isten, a Momentum is, azt a... És nézzünk egy ilyen módszert, most így bontjuk ki. Várjál, most már lehet így bontani. Nézzük. Egy Florentino, egy Sarr, egy Marquinhos ugye a Fradiból, egy Min Woo Kim, egy Alphonso Davies és egy Mendy. Gyerekek, nagyon büszke vagyok magamra, ott a Momentum, gyerekek. Ott a Momentum, pattant is. Nézzük a következő pakkot. Egy Dumfries, egy Omoridon, egy Ambloim, egy Bukayo Saka és egy Militao, és még egy Curtis Jones is beleesik a balhéba, srácok. Nagyon menő, 100-100-100. Nézzük egy futballkártyát. Ezzel sikerült meg, hogy kibontanom a paklit. Egy Harit, egy Apizikwa, ott a The Best, srácok. Ez a pak, ez a 22 kártyapakli, ez nagyon menő, srácok. Ezt is kiteszem, nem érdekel engem. Így, ott van. 3 rare videóba plusz egy The Best lap. Biztos lesz most valamivel aratni az alkalmazásba, srácok. És eddig kinyitottunk talán 6 vagy 7 csomagot. És ennyi kártya, és ebből vannak rengeteg jó csillogósok, és főleg a 4 darab szuper giga mega lap. Hát ilyen nincsen, gyerekek. Ilyen nincsen a föld egyet a világon. Ez a következőt. Egy Morato, egy Awani, egy Martinelli, egy Titan Ronald Araujo, egy Manuel Neuer, és egy Konaté. Most egy kicsit visszanyugodtunk, ugye a közepes szintre, gyerekek. Ez még egy futballkártyát. Így ott a legend! András Iniesta, egy Dyer, egy Bukayo Saka, Atletico de Madrid, ez a régi logó, Equerry és egy Guerrero. Srácok, nagyon belenyúltam, ezt is kiteszem. Aztán, de a főhangsúly is a Momentumon van, srácok, Momentum. Ezt nem fogom az albumba tenni. Nézzük, egy Gündogan, egy Gustavo. Ó, a tavalyi Szíria nagyon menő volt. Golden Legacy lap. Egy Lou de Jong, egy PSV logó, egy Okafor, és ennyi. Szuper jó. Eddig nagyon jól alakulunk, srácok, szóval az album már gyűlik. És úgy érem, hogy nem gyűlik az album, hanem nagyon jó lapokat nyitunk. Megkörülöm, hogy kinyitnánk az Invincible-t. Egy Pires, egy Golden Legacy, megint csak a 2019-es széria, egy Dominator, egy Valverde, egy Doku, és egy Bemmer. Hát elég kevés pakkunk maradt hátra, de amúgy ez se kevés, mert még rengeteget fogunk bontogatni. Nézzük a következő pakkot. Ott a Fradis, Marquinhos másik labban, egy Ganso, egy Chiesa, egy Griezmann, egy Konaté és egy Jan. Következő pakk. Egy Babadi, kis érdekes név, Alvarez, egy Sang-um, egy Carvajal, egy Lim, egy Toisamu és ennyi. Jönnek a jó lapok, srácok, de szerintem ez amúgy vastagabb, mint ez. Lehet, hogy ebben 9 kártya van, nem tudom mennyi. Most nézzünk egy ilyen cseles bontást.
Ott valami csillogott. Srácok, ott valami csillog, ott az vagy Invincible, vagy valami más. Ó, gyerekek, az szerintem Invincible. Grimaldo, nem, LDS, nem baj, de nagyon menő. Jönnek a jó lapok, LDS, jó lesz az alkalmazás, szerintem már amúgy már a kezdő tímünk meg is lesz ezekből a kártyákból. LDS, menő. Jó van, szuper. Nézzük a következő pakkot, lassan a végére érünk ennek a videónak. Ez a Momentum, beszarok. Egy Molina, egy Traoré, egy Filagui, egy John Stones, egy Bellingham és egy Ödegaard. Oké. Érdekes, mert becsapós amúgy, szóval... Jaj. Már megint egy Fradis Abelnával kezdünk, nem megint, de újra. Bach, egy Grimaldo, fokra menő, egy Magic and Harit, Arsenal logó, gyűlnek a logók, és egy Roberto. Oké, szuper, nagyon jó lapok jönnek. Utolsó 3 csomaghoz érkeztünk. Azért az esélyeket mindig jó megnézni, itt nem írják le a Momentumot, de a széria totál 441 kártyás, ugye, de lehet látni, hogy a széria nem ír a Momentumról. Lehet, hogy a Momentum ez egy ilyen ritka lap. Hát mondjuk 500 csomagonként nyitható, szóval eléggé ritka, ha jól tudom. Bálint katona, végre magyar Fradis kártya. Egy Ruben Blanco. A Rising Star Pál Kubarsi, ott van. Titan Bastoni. Jön Leverkusen logó, és egy Álvarez. Jönnek a logók, srácok, de a jó kártyák is. Hú, srácok, utolsó 2 pak. Ebből még valami limitedet, vagy valami jó Invincible kihúzni, az nagyon menő lenne. Akkor így nézzük most. Lainzi. Egy Endo. A Gulácsi Péter. Dibusz Dénes, nagyon menő. Nézzük ezt, Titan Tach. Egy teammate, érdekes itt a csillagos, és ugye a Rising Star Elkezdést láttuk. És az utolsó pakli, srácok, ebben a mai videóban. Úgyhogy már kinyitottunk 3 rare-t, plusz egy legendát és egy The Best kártyát. Az utolsó pak, amit meg kell szentelnünk. Innu Patri, Minuna Spiritus Anti, és iszunk egy korty Tutti Fruttis Top Joy-t is. És mehet, nézzük az utolsó pakkot. Egy Nerez, egy Augusto, ott az Invincible, gyerekek. Itt az Invincible, gyerekek. Ezt elhisztek? Itt az Invincible. Hát, én beszarok. Ilyen nincs. Rare. Ilyen nincsen, gyerekek. Ilyen nincs. És az utolsó 2 kártya, egy Anis, egy Lee, és egy Pulisic. Gyerekek. 4 darab rare. Egy András Iniesta. Ráadásul legend kártya. Aztán, aminek nagyon-nagyon örülök. Egy Szoboszlai Unmintable, Golden Baller, bocsi, csak mindig összezavar az Invincible meg az Unmintable, a Golden Baller. Magyar, 100 és Liverpoolos mez. És ezt a gyönyörű szép arany háttér, gyerekek. És a domborzatnyomos felirat, Panini logó. Kód az nagyon menőn néz ki itt az oldalán. Nyilván nem fogom megmutatni a kódját, mert akkor lemásolnátok. Amúgy itt a kód, amúgy nem mutatom meg, de nagyon menő ez a lap, szóval ezt is tesszük. Aminek a leggyékséges legjobban örülök, a Momentum, hiszen ez egy valódi Momentum. Itt látszik a domborzatnyomos játékost kifelérlő Momentum felirat, 100. Összesen 4 pont hiányzik, ahogy felérjen a Topmasterhez, a Golden Ballerhez. Cody Gapko, ott van, ennyi, srácok. És még egy nagyon jó lap, az meg egy Golden Baller, Harry Kane.
úgy, hogy a videó után ezt felváltjuk az alkalmazásba, és mindenki szét fogunk ezekkel darálni. Egy Golden Baller Harry Kane, ennek is a háttér nagyon jó, ez a kódot nyilván letakarom, nem tudjátok lemásolni, hogy itt van, amúgy nem. Nagyon menő, nagyon örülök neki. És hát ugye a videó egyik csúcs tárgya a 4 játékosos Invincible gyerekek. Ott van gyerekek, ott van. És az azért jó, mert így azt mutatja, hogy úgy fogja bemutatni a kártyát, hogy ez középpályás, mert ugye mindenféle csatán így nem fogja kiadni kártya, mert ezt már csalásnak érzékeli, szóval alapból úgy van, hogy mindegy. De srácok, megvan az első 4 rare lapom. 4 rare lap, értitek? Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem és végignéztétek ezt a kis hosszú videót, ez a 22 csomagos bontást. Ha még szeretnétek esetleg iskolaidő közben is látni ilyen videókat, akkor mindenféleképpen iratkozzatok fel, légy szíves és lájkoljátok ezt a videót. És igen, szóval megéri venni, egy darab csomag 500 forint, elég jókat lehet vele nézni, és én nem is tudnám, hogy Invincible-t nyitottam. Mindegy, nem szabad dicsekedni senkinek ezzel, de példaképként tekintek az összes játékosra innen. Talán még Andersonra nem annyira, de mondjuk Andrés Iniesta, Barcelona egyik legnagyobb sztárja, 99-es középpálya és 95-ös, ezzel még védekezni is tudtak, srácok, az alkalmazásban. Az Invincible-ről ne is beszélj, meg a Momentumról sem, mert az ugye nagyon jó. Na, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, srácok. Majd találkozunk a következő videóban, és sziasztok!